Jó reggelt kívánok mindenkinek! Örömünkre szolgál és nagy köszönet a lehetőséghez, hogy folytathassuk ma az MCS 18-as programunkat. Ma a Pitypang óvodánál a kollégáimmal együtt egy rendszert telepítünk. Ezzel a rendszerrel, mint ahogy elkezdtük az előző hónapok folyamán, a napi szükségletet fogjuk tudni biztosítani az óvodának, a napi szükségletet tudjuk biztosítani a gyerekeknek. Ezáltal már ebből a korból a gyerekek fogják tudni, mit jelent az egy napelemes rendszer, és minden egyes része és minden egyes elektromos berendezés a rendszer által lesz működtetve. Ezt a munkálatot, ami ebben az óvodában villanyszereléstől megkezdve kamera, riasztórendszereket ezelőtt jó pár évvel mik készítettük, és jó dolog ide visszajönni, jó dolog ezt nekünk és azt a részét továbbfejleszteni, mint óvoda. Ezáltal egy zöldebb környezetet, egy fenntarthatóbb óvodát és intézményt tudunk biztosítani a közösségünknek. Jó reggelt kívánunk! Köszönjük, hogy lehetőséget kaptunk, hogy ismét visszatérjünk. Ezt a munkálatot és ezt a folyamatot, ami kábelezés és elég sok mindent egy jó pár évvel ezelőtt mi készítettük. Nagyon jó dolog ide visszajönni, és fejleszteni tovább a közösségünket. Meg szeretném köszönni a fiúknak a mai reggeli részvételt, mert azért ne felejtsük el, egy szombat reggelről van szó, mindenki csinálhatna más, de ma itt vagyunk, és együtt csináljuk azt, amit ki szoktunk tűzni. Egy rendszert, egy munkálatot maximális odaadással. Köszönjük szépen! Jó reggelt kívánok, békesség Istentől, dicsértesség az Úr Jézus Krisztus, Isten hozott mindenkit. Én azt hiszem, hogy egy ilyen munkának a kivitelezése az mindig a gyökerekben keresendő, és mi Zsolttal mi nagyon-nagyon régóta ismerjük egymást, közel 40 éves ismerettség, barátság köt össze bennünket, hiszen valamikor a 80-as években kezdtük a grundot koptatni, valahol a Szatmár németi rész 3-as iskolájában, de hát ezt nem kell bemutatni, hiszen a fiúk ott is dolgoztak. Ott porosodott a bőrünk, és azt hiszem, hogy egyforma szinten, egyforma odaadással, amikor még a különbségek világa nem létezett, rúgtuk a bőrt, azt a guruló labdát, ami még mind a mai napig összeköt bennünket, hiszen tehetségeket igyekszünk nevelni, példaképünkkel, munkánkkal, önkéntességünkkel, odaadásunkkal, mint amilyen ez a mai nap is. Hogyha szombat lévén szó szabad, akkor mikor lehet jó cselekedni? Hát akkor lehessen már mondjuk szombaton, vagy éppenséggel a lelkészek, ugye azok vasárnap teszik mindezt. Én köszöntöm a csapatot, és köszöntöm a cégnek a vezetőjét, és az elmúlt 18 év háladásáért én hiszem, hogy mindenki szívében, de főleg az ő életében és az ő szívében nagyon-nagyon sok hála van és nagyon sok öröm, és mi nem kívánhatunk igazából semmi más, csak az elkövetkezendő 18 és az azutáni esztendőkre jó egészséget, sok-sok örömöt, sok-sok munkát, és valóban érezzék azt a szatmári hasonló helyzetben lévő cégvezetők, hogy mennyire fontos az, hogy valamit szívből oda tudunk adni másoknak. Én azt hiszem, hogy ez példaérték, én úgy érzem, hogy ez mások számára is egy olyan motiváció lehet, amellyel a közösségeinket, a gyermekeinket össze tudjuk tartani, és adja a Jóisten, hogy 18 év múlva ugye esetleg egy 18 év elmúlta utáni helyzet hasonló részében tudjunk találkozni. Amikor valaki 18 éves, ajándékot szokott kapni. Ez most fordított helyzetben történik, ugye? Zsolt és József, az MCS cégnek a tulajdonosai, vezetői ajándékot adnak a Pitypang óvodának, mi pedig egy ajándékot akarunk adni, és aranyozza be az életüket a Jóisten, én azt kívánom tiszta szívemből. Nektek, Zsolt, az egész csapatnak és természetesen szeretteiteknek. Isten áldjon, fogadjátok. Köszönjük. Ez a tiétek, tehát mindenki, majd együtt meg fogjuk írni, uraim. Munka után. Köszönjük szépen!